Anyját. Automatára. Nézd már Nikarat. Hát nézd már milyen aranykalat. Niki. Niki. Nézd már önfoglalkozik azt. Nézd már. Niki. Szia. Hello. Nézd már Niki. Mi ez? Mi az, Nikike? Nézzed már. Hát ő nem lett nagy kutya. Nézd már. Aranykalat nyugi. Nézd már. Aha. Nem fész. Niki, ugyan már. Tessék rendesen megharatni, vagy valami. Nem hiszik el sohasem. Nem hiszik el, hogy... Niki. Na, ott a nyuszi, Niki. Hál' Istennek. Ez olyan bátor, mint az én kubászám. Hát a cigi dobi. Hol? Ó. Niki, puszíld már meg azt a nyuszit. Nem érdekel mindig. Ha érdekel, és meg fél tőle. Nézd csak. Nem érdekes, nem? Ezt a részt vágd ki. Ez lesz arra. Nézzed meg. A kicsi az. Niki. Niki. Vegyük oda, Niki, ezt fog meg ott. Elszalad. Hát nézzed meg.